Tisztelt cigánydíjak, tisztelt tévénézők! Arra gondoltunk, hogy a mai naptól megpróbálunk egy új lendületet, egy új szint vinni a Cigánydíj tévéek kissé álmos megszűkült adásaiba, és ettől a hónaptól kezdve minden hónapban összeállítunk egy-egy hírcsokrot az adott hónap aktuális történéseiről. Köszönhetőleg a rengeteg fejlesztésnek, a pezsgő kulturális életnek, a rengeteg programnak minden hónapban egy órás anyagot össze tudunk állítani, amely remélhetőleg az önök számára is érdekes és tartalmas lehet. A műsor célja, hogy önöket kellő információval el tudjuk látni minden hónapban, és remélhetőleg önök is velünk együtt ki tudnak majd kapcsolódni. A műsor során megpróbálunk minél több embert megszólaltatni, minél több érdekes riportot készíteni, hiszen a leghitelesebben a történésekről a benne dolgozók, a benne élők tudnak kellő és pontos információt adni számunkra. A műsort minden hónap első szombatjától kezdjük sugározni, és minden hónap első, illetve második hétvégén szombatonként fogjuk majd látni adásainkban. Aki esetleg kíváncsi rá, a Cigányváros Facebook oldalán, az interneten is követni tudja adásainkat, hiszen mostantól kezdve az interneten is láthatóak leszünk. Minden új dolog, csak úgy, mint ez az új műsor, nehézségekkel jár, valószínűleg hibákat is el fogunk benne követni, ezért kérjük Önöket, hogy ha van javaslatuk, észrevételek a műsorral kapcsolatban, akkor azt jelezzék felénk, illetve munkatársaink felé. Én kívánok minden tisztelt Cigánydíj tévénéző számára egy tartalmas, igényes szórakozást, és kívánok Önöknek egy nagyon szép estét. Köszönöm szépen figyelmüket, Cigánd, értékből lendület! Nevelési év kezdődött el a Cigánydíj Bodrogközkincse bölcsődében. Erről kérdezném az intézmény vezetőjét, hogy tájékoztassa a televízió nézőket. Bölcsődénk már második éve fogadja 5 hónapos kortól 3 éves korig a gyermekeket. Bölcsődénk nyitvatartása az elmúlt évben is folyamatos volt. Augusztusban került sor 2 hét leárása, ez idő alatt elvégeztük a szükséges nagy takarításokat és a tisztító fertőtlenítéseket. Bölcsődénk szeptemberre kihasználtsága szinte 100%-os, 23 fővel kezdtük meg a működésünket. Augusztusban került sor az új gyermekek beszoktatására, ami úgy gondolom, hogy zökkenőmentesen történt. Nevelőtestületünkről annyit, hogy változás történt a Bogyó csoportban, hiszen Juhászné Szemán Melinda tért vissza a Gyedéből, őt már biztos sokan ismerik, hiszen ő már a Csári Napközibe is dolgozott. Tehát csoportonként két gondozónéni látta el a gondozónői feladatokat, illetve egy technikai személyzet és egy konyhai kisegítőnk áll rendelkezésünkre. Ebben az évben is, mint a múlt évben is szeretnénk természetesen jeles napokat megünnepelni meghitten családias körülmények között. A múlt héten töklámpást készítettünk a gyermekekkel, és nem sokára pedig már a Mikulás érkezését várjunk. Természetesen Mikulás dalokkal készülünk a gyermekekkel, és a karácsony pedig szülőkkel együtt szeretném megünnepelni, és természetesen majd jön a farsang, és mint a múlt évben is szeretnénk a óvodában menő kis bölcséseinket elbúcsúztatni. Elkezdődött egy új nevelési év, és nem csak új dolgozók vannak az óvodában, hanem új vezetőóvónő is. Erről szeretném megkérdezni Fodor Évát. Mint bizonyára mindenki tudja, Téglás Dezsőné intézményvezető 40 év munkaviszony után elment nyugdíjba, és én lettem az intézmény vezetője pályázat útján. Intézményünk nem csak új dolgozóval bővült, Lingler Anita személyébe, hanem új nevet is kapott az intézményünk, Cigánydíj Tündérkert óvoda és bölcsöde, melynek tagintézményei a Bodrogközkincsei bölcsöde, és 2 tagintézménye a Zemplénagádi és Révlányvári óvoda. Intézményünk 6 csoporttal indult be, 135 gyerekkel. A nyáron a Klebersberg Intézet által kiírt pályázatra adtam be az írásos pályázatomat, melyet a nyár folyamán, illetve szeptember folyamán a tantestület, a szülői munkaközösség szervezete, illetve a diák önkormányzat véleményezett és javasolt. A pályázatom eredményes lett,
A KLIK továbbította ezt az oktatási hivatalnak, és október 16-ától Hoffman Rózsa államtitkár asszonytól átvettem a kinevezésemet. Ugye a kinevezésem után az őszi szünet következett, úgyhogy most abban a szakaszban vagyunk, hogy az átadás és átvétel folyik az intézménybe, illetve ismerkedem a gondokkal, a feladatokkal, a lehetőségekkel, tehát most pillanatban még igen gyerekcipőben jár ez a tevékenységem. A tantestületben történt-e személyváltozás ebben a tanévben? Igen, történt. Személyváltozás, új kollégákat vettünk föl, illetve új kollégákat javasolt felvételre a KLIK. Helyettem Petercsák Anita tanítja a magyar nyelv és irodalomórákat, ő Pálházáról jár ki, illetve évelejétől Paládi Éva tanítja az angol nyelvet. A hagyományokhoz híven ebben az évben is a Nagy Dezső Művelődési Ház és Könyvtár díszterme adott otthont az 1956-os forradalom és szabadságharc 57. évfordulóját méltató ünnepségeknek Cigándon. 2013. október 22-én délelőtt a Kántor Mihály Általános Iskola alsó és felső tagozatos tanulói köszöntötték az ünnepet. Október 23-án 17 órától a városi ünnepség került megrendezésre. Az ünnepi műsort a Kántor Mihály Általános Iskola 7. osztályos tanulói, valamint az iskola énekkara adták. Felkészítő tanáraik Csercsáné György Adrien, Gál Marian, Koé Csaba és Németi Viktória voltak. A műsort követően az ünneplők adózva a hősök emlékének fáklyákkal a kezükben átvonultak a Cigándi köztemetőbe, ahol a himnusz közös eléneklése után Füst Milán Szózata sírból című versét Garami Gréta 8. B osztályos tanuló mondta el. A helyi eseményekről Pikó Sándor emlékezett meg. A megemlékezés zárásaként Devecseri László Andante című versét György Anett 8. A osztályos, Udud István Hősök voltak költeményét Csáki Péter 8. osztályos tanuló szavalta el. A meleg teáról a Bodrog Tájmúzeumáért alapítvány önkéntesei gondoskodtak. Minden szentek közelettével a Kántor Mihály Általános Iskola tanulói egy mécses meggyújtásával és egy csokor virág elhelyezésével emlékeztek a halottakra Cigándon 2013. október 29-én a délutáni órákban. A megemlékezés a Kántor Mihály Általános Iskolánál kezdődött, ahol az iskola névadójának szobránál helyeztek el egy-egy virágcsokrot és mécsest. Innen a Hősök terére sétáltak át a résztvevők, és az első és második világháborús emlékműnél, valamint Süregi János mellszobránál tették tiszteletüket, majd álltak meg egy percre, csendben tisztelegve a halottak előtt. A Hősök teréről a köztemetőbe vonultak át a megemlékezők, ahol a településen dolgozó pedagógusok, lelkészek, hősök, valamint dr. Ablonci Pál háziorvos híremléke előtt hajtottak fejet, és helyezték el az emlékezés lángját. ...2013. október 29-én a délelőtti órákban Cigándon a Művelődési Házban egy tájékoztatót tartottak a megyei önkormányzat munkatársai. Kormány Krisztián volt az, aki megtartotta ezt a tájékoztatót, a cigándiak számára ő már ismerős lehet. Jelenleg ő az egyik megbízottja a megyei fejlesztéseknek, illetve a következő Európai Uniós tervezési ciklusa 2014-2020 között lebonyolítandó pályázati rendszernek az előkészítéséért, és ennek volt egy fontos állomása, amikor is erről adtak tájékoztatót a bodrogközi önkormányzatoknak, a megjelent vállalkozóknak, civil szervezetek képviselőinek, ugyanis egy olyan időszakban vagyunk, amikor egy picit megfordult a tervezési rendszer, és nem pályázatokat írnak ki először, hanem megpróbálják felmérni az igényeket, összeállítani különböző projektjavaslatokat, projektcsomagokat, és ezeket beleültetni majd ebbe a pályázati rendszerbe. Ezért fontos feladata van most a cigándi önkormányzatnak, a többi bodrogközi önkormányzatnak is abban, hogy próbálja összeszedni azokat az elképzeléseket, amiket reálisan megvalósíthatónak lát az elkövetkezendőkben. Ennek a következő lépése az lesz, amikor a megyei önkormányzatnak a munkatársai személyesen fogják begyűjteni a projektjavaslatokat itt helyben, most előre láthatólag december 6-án, tehát a projektcsomagok egyfajta Mikulás napi csomagként is felfoghatók lesznek majd. Felkérünk minden vállalkozót, minden civil szervezetet, az önkormányzatokat, hogy amennyiben van olyan elképzelésük, ami
komoly, összeszedett és alkalmas lehet arra, hogy egy megalapozott tervezésnek a része lehessen, az jöjjön majd el ezen a napon. A vállalkozóknak egyébként lehetőségük van arra, hogy nem csak itt ezen az információs vagy itteni projektgyűjtő napon, hanem egyébként is a Bokik székházban, Miskolcon minden nap a Bokik honlapján megtalálható időben leadják projekt elképzeléseiket, projekt javaslataikat, és azok rögzítésre kerüljenek. Az, hogy ennek milyen szerepe lesz, még egyelőre nem teljesen tisztázott, de valószínűleg azért azok előnyt élvezhetnek, akik a projektjeikkel bekerülnek ebbe az adatbázisba. Tehát ezt nagyon fontosnak tartjuk, és jelenleg mi is gőzerővel dolgozunk azon, hogy megfelelő elképzelésekkel, projektjavaslatokkal dolgozzuk, vagy álljunk rendelkezésre majd ezen a napon. Hát nincs nehéz dolgunk, mert rengeteg elképzelésünk, fejlesztésünk volt, amik például tartaléklistára kerültek, nem voltak támogatottak, amellett, hogy jelentős fejlesztési támogatásokat nyertünk el. Napelemes energiatermelő rendszer telepítése a Kistérségi Okmányiroda, a Polgármesteri Hivatal és az Iskola tetején című projekt keretében végzett munkák finanszírozása érdekében pályázatot nyújtott be az önkormányzatunk az Energiahatékonysági, Környezetvédelmi és Energiainformációs Ügynökség Nonprofit Kft-hez, a KEOP 2011 4.2.0 per A-számú pályázati konstrukcióban 2011-ben a tartaléklistáról támogatott projekt hamarosan befejeződik. A kivitelezést a közbeszerzést elnyerő Renergy BT végzi. A közüzemi villamos hálózatra visszatápláló napelemes rendszerek nagyon egyszerűen és jól működő, megújuló energiás rendszerek. Létük nagyon előnyös mind annak a háztartásnak, ahol ilyen működik, mind azoknak az országoknak, ahol sok ilyen napelemes rendszer található. Amikor süt a nap és a rendszer energiát termel, a megtermelt energia mennyiséggel két dolog történhet. Vagy rögtön elfogyasztásra kerül a napelemes rendszernek otthont adó háztartásban, ilyenkor megspórolva a lakóknak a villanyszámla erre az energia mennyiségre vonatkozó részét, vagy visszaüt ez a zöld energia a közüzemi hálózatba. Ebben az esetben a visszatáplált energia mennyisége mérésre és később elszámolásra kerül a háztartás és az államszolgáltató között. Beépítendő minimum teljesítmény a Kistérségi Okmányiroda per járási hivatalnál 20 kW, polgármesteri hivatalnál 12 kW, új iskolánál 12 kW. Fotovillamos modulok teljesítménye minimum 240 watt. Ennek a megtérülési ideje 4-5 év. A projekt elszámolható költségei összesen 53.603.940 forint, a projektre igényelt támogatás összege 45.563.348 forint. Az igényelt támogatás mértéke 85%-os. Cigányváros önkormányzata a Szilasfood Kft. Jóvoltából kapott egy komoly szállítmány, mely pudingot, vaníliás cukrot, sütőport, szalakálit és egyéb fűszereket tartalmazott, amelyben lehetőség nyílt arra, hogy az önkormányzat minden családnak juttasson egy kisebb csomagot. Ez a csomag 10. hó 9-én került kiosztásra. Az önkormányzat számos céget keresett meg ilyen adománygyűjtés céljából. Ez volt az első, nem tudjuk, hogy fogunk-e még kapni ilyen adományokat. Továbbra is szeretnénk megkeresni olyan cégeket, amelyek hasonló felajánlásokat tudnak biztosítani számunkra. A családokon kívül olyan intézményeknek tudtunk még juttatni a csomagból, mint például a Szociális Szolgáltatóközpont, az óvoda, a bölcsőde, valamint a fogyatékos nappali ellátószolgálat. 400 millió forint összköltségvetési projekt egyik fontos elemeként több mint 30 millió forintból valósul meg Cigándon az Újfaluban található Ady, Ságvári, Rózsa Ferenc főutcák körülbelül 1500 méter hosszú elavult ivóvíz vezetékhálózatának cseréje. Az úgynevezett in-house beruházás keretében megvalósuló kivitelezést az önkormányzati tulajdonban lévő Zemplén Vízmű Kft. Szakemberei végzik el. A felújítási munkálatok után egy jobb üzembiztonságú ivóvíz hálózat szolgálja majd az utcákban lakókat. A munkálatok előre láthatólag november közepéig tartanak, az építkezéshez kapcsolódó zavaró környezeti hatásokért megértésüket kérik a felújítást végzők. Tóth Istvánt kérdezzük, hogy a Cigándon folyó START munkaprogramon belül mik valósultak meg a településünkön az elmúlt időszakban?
Hát annyit tudni kell, hogy Cigándváros önkormányzata 2013-as évben is sikeresen pályázott a belügyminisztérium Start Minta munkaprogram forrásaira. Az önkormányzatnak a Start programok segítségével 152 fő foglalkoztatására nyílt lehetősége. Még 2012-es évben indult, de a Start programokhoz sorolható a bio- és megújuló energia felhasználás támogatása, más néven a Kazán program. Ennek a programnak a keretében 2 nagy teljesítményű 100 kW-os báláskazán került megvásárlásra. Ezek beépítésre is kerültek az óvoda, illetve a támogató szolgálat épületeibe. A kazánok költségei és a 2 fő foglalkoztatása támogatásból, míg a kazánok beüzemelése és beépítése önerőből valósult meg. 2013 évben a Start programok 2 ütemben kezdték meg működésüket. Az első ütem márciusban, a második áprilisban indult. Első körben a mezőgazdasági, az állattenyésztés és az egyéb értékteremtő programok kezdték meg működésüket, második körben pedig a belterületi közutak karbantartása és a belvízelvezetés programelemek. Az első körös projektekből 2 2014. február végéig tartanak, az összes többi pedig 2013. decemberéig. A teljes bértámogatás mellett lehetőség nyílt beruházási és dologi költségek elszámolására is. Így kialakításra került az állattartó telep, melynek épületét az önkormányzat önerőből biztosította, megépült a savanyítőüzem, járdák újultak meg, buszmegálló került kialakításra a járóbetegnél, további 2 fóliasátor került felállításra, megújultak az óvoda és a tájház kerítései, filagória épült, parkoló került kialakításra a temetőnél, és idén először elindult az állattenyésztés is. Ezen programok, illetve munkák megkönnyítéséhez megvásárlásra került egy traktor, a hozzátartozó pótkocsival, bálázóval, vetőgéppel, illetve árakelem, vagyis árokású adapterekkel, valamint a térkőgyártáshoz nagy teljesítményű térkőgyártógép és a hozzátartozó sablonok is megvásárlásra kerültek. Mindezet mellett a programokban munkaruha és kísértékű eszközök, szerszámok is könnyítették a munkánkat. Önkormányzatunk várhatóan a következő évben is pályázni fog a belügyminisztérium forrásaira, hiszen még nagyon sok munka és ötlet vár megvalósításra. A Start programokon kívül 2013. november 4-től elindult a téli átmeneti közfoglalkoztatás is városunkban. Itt 100 embernek tudunk munkalehetőséget biztosítani 2014. április 30-áig. A foglalkoztatáson belül december elejétől március végéig képzéseken vesznek részt a munkavállalók. A képzésekben OK és betanító képzések is vannak, például zsaluzóács, minősített heggesztő, zöldségnövény, gyümölcsfeldolgozó, mezőgazdasági munkás, 7.-8. osztály felzárkóztatót sajnos nem tudtunk indítani, alapkompetencia képzést indítunk, valamint vágóhídi munkást. A téli átmeneti közfoglalkoztatáson belül 2014. januárjától további 38 fő felvételét biztosítja számunkra a munkaügyi központ. Az új Széchenyi terv észak-magyarországi operatív programja keretében elnyert 49,7 millió forintos az Európai Unió és a Magyar Állam által nyújtott támogatással egy légcsatorna csőgyártó üzemet adtak át a cigándi iparterületen 2013. október 30-án. A 71 millió forint összköltségi projekt eredményeként egy 257 négyzetméter hasznos alapterületű gyárcsarnok épült fel, valamint egy svájci precíziós spirócső gyártógép beszerelésére is sor került, mely körkeresztmetszetű légtechnikai vezetékek gyártására alkalmas. A Hexatec Kft. Épületgépészeti kivitelező cég a projekt keretén belül beszerzett gép segítségével részben saját projektjeiben beépítésre kerülő légcsatorna elem szükségleteit látja majd el, növelve ezzel piaci esélyeit.
A projekt által megvalósult gyártócsarnokban a cég 5 fő számára teremt munkahelyet hátrányos helyzetű térségünkben, új cigándi telephelyén. A csarnok felépítésével, annak üzemeltetésével a Hexatec Kft. Hozzájárul cigán település és vonzás körzete üzleti infrastruktúrájának fejlesztéséhez. A projektet Kocsis Mihály, a Hexatec Kft. Ügyvezető igazgatója mutatta be. Beszédében hangsúlyozta, hogy cégük számára fontos az új cigándi létesítmény, valamint 5 főt is tudnak majd foglalkoztatni. A vendégeket köszöntötte Olá Krisztián, Cigándváros polgármestere, aki beszédében köszönetét fejezte ki a cégnek azért, hogy hozzájárulnak a település gazdasági fejlődéséhez. A csarnok átadása egy nagyon fontos lépés az ipari terület fejlesztésében, amely remélhetőleg multiplikátorként hat az egész településre, sőt a térség fejlődésére. A Bodrogközi többcélú kistérségi társulás sikeres pályázatot nyújtott be a Bodrogközi Információs Pontok című pályázat megvalósítására, amely 2013. február 15-én indult. A lényege nem más, mint hogy a Bodrogközi kistérség 17 településén bodrogközi információs pontokat hozzunk létre, melyben 17 munkatárs dolgozik, aki a társulásnak az alkalmazásában áll. Ez a 17 embernek a feladata, hogy egyrészt a könyvtárak nyitvatartását biztosítsa, másrészt pedig különböző kistérségi, illetve települési rendezvényeket szervezzen. Mindemellett sikerült létrehoznunk egy nagyon jó kis honlapot, amely a bodrogközi híreket gyűjti össze, illetve a Facebookon is közzéteszi és hirdeti a különböző eseményeket. Ezek az emberek ezekhez a tevékenységekhez képzést is kapnak, amely nagyon összetett, illetve egy LCDL, 4 modulos LCDL képzést fognak letenni, amellyel az informatikai tudásra tesznek szert. 2013. május 1-én a Bodrogközi Többcélú Kistérségi Társulás geszturálásában egy gyerekeségi program indult a térségben. Ezáltal a környező településeken élő hátrányos és halmozottan hátrányos helyzetű gyerekek és családjaik felzárkóztatási esélyeit próbáljuk növelni. A térségben 17 településen juttatunk el gyerekeknek és családjaiknak szóló szolgáltatásokat. A program fő csapás iránya mégis Tiszakarádon, Semjénben és Becskeden létrejövő nagyobb szolgáltatások, mely 2 biztos kezdetházat, 2 biztos kezdetszolgáltatást és 2 közösségi szolgáltatóházat jelent. A közösségi házakban Tiszakarádon, Semjénben, Ráczacsékén és Tiszacsermelyen 0-től 5 éves gyerekeket várjuk szüleikkel, ahol megtanulják azokat az élethelyzeteket és azokat a feltételeket, melyek az óvodába és az iskolába járáshoz nélkülözhetetlenek. Közösségi szolgáltatóházainkban pedig a szegregátumban rekedt lakosságot várjuk, akik a szegregáció következtével nagyon sok szolgáltatásból kimaradnak. Ezen szolgáltatásokat fogjuk tudni hozzájuk közelebb vinni, és szakképzett munkatársak segítségével próbáljuk életüket könnyebbé tenni. ...2013-ban október 7 és 13-a között került sor az Országos Könyvtári Napok eseményeire az Informatikai és Könyvtári Szövetség szervezésében a Nemzeti Kulturális Alap támogatásával. 2013-ban az emberi kapcsolatok kerültek a könyvtári napok középpontjába. Életkortól és lakóhelytől függetlenül minden ember számára nélkülözhetetlen, hogy értékes kapcsolata legyen embertársaival, ami mind a társas kapcsolatok, mind pedig a lelki egyensúly megőrzésének szempontjából rendkívül fontos. Egy jeles és követendő programhoz csatlakozott a Cigándi Nagy Dezsői Művelődési Ház és Könyvtár is. A cigándi rendezvény 2013. október 12-én valósult meg a Városi Könyvtárban. A jó hangulatú délelőtti eseményen szinte minden korosztály képviseltette magát. A kézműves foglalkozáson készítettek könyvjelzőt, olvasókártyát és egyéb könyvekkel kapcsolatos eszközöket, amiket haza is vihettek ajándékként. A foglalkozást Pugyi Csilla könyvtáros szervezte és vezette le.
Köszönet Csáki Balázsnénak, a Bodrogköz Tájmúzeumáért Alapítvány kuratóriumi elnökének, hogy odaadó munkájával emelte rendezvényünk színvonalát. A Bodrogközi Többcélű Kistérségi Társulás Szociális Szolgáltató Központ Cigándi Idősek Klubjának Ne Felejts kórusa egy élményekben gazdag hetet tölthetett el 2013. szeptember 30-a és október 3-a között Bogácson az országos nyugdíjas találkozó Ki mit tudján. Az idősek Ki mit tudra való készülődés mellett változatos programokon vehettek részt. A cigándiak fellépésére szerdán került sor, amelyen részt vettek többek között Olák Krisztián, Cigándváros polgármestere és Dakos Jánosné, a Szociális Szolgáltató Központ intézményi vezetője is. A cigándi csoport a rendkívül erős mezőnyben a zsűri külön díját kapta. Az eredményhez és a város hírnevének öregbítéséhez szívből gratulálunk. A Cigándi Nagydezső Művelődési Ház és Könyvtárban került megrendezésre az Idősek Napja 2013. október 28-án 14 órától. Az eseményt az Idősek Klubja dolgozói szervezték. A rendezvényt Nagy Istvánné köszöntője nyitotta meg. Ezt követően Kovács Bertalanné, Tóthné Majoros Erika és Nagy Istvánné produkciója következett, ami kellően megalapozta a megjelentek hangulatát. Ezt a hangulatot csak tovább fokozta a Triangel Majorette csoport Németi Viktória vezetésével, valamint a sarkantyús néptánc együttes Lőrinc László irányításával. A néptáncosok bemutatója után pedig egy rögtönzött táncház következett, amiben az időseket és a dolgozókat is bevonták a táncosok. A program végén a vendégeket és a résztvevőket egy megterített asztal várta egy kis szendvicssel és üdítővel. Jeles eseményre gyűltünk november 11-én össze itt a Falumúzeum udvarán, hiszen mellettem ez a gyönyörű faragott tábla, az év tájháza 2013-ban cigánd lett. Néprajzkutatók és a Tájházszövetség tagjai közül választott értékelőbizottság úgy döntött, hogy az idén a mi falumúzeumunk érdemelte ki ezt a kitüntető címet. Úgy gondoltuk, hogy a táblát itt helyezzük el ezen a falon, ahol mindannyiunk előtt az év minden napján látható, és mivel Márton napja az a nap, amikor egy évet értékelni szoktunk, mi is ezt tettük ezen a napon. Összegyűltünk mindazok, akik itt dolgozunk a Falumúzeum területén az év során, hiszen mozgalmas év van mögöttünk, egyre több rendezvénynek ad otthont a Falumúzeum, és ehhez bizony nagyon sok segítségre van szükségünk, amit meg is kapunk, és tisztelettel köszönjük ezt mindenkinek, aki ebben bármilyen szinten részt vett. És a díjon kívül, ha jól hallottam, pénzjutalomban is részesült a Falumúzeum, hogy erről egy pár gondolatot mondaná Marika néni. Igen, 100 000 forint pénzösszeg jár ezzel a díjjal, és felfigyeltek ránk a minisztériumban is, és lehetőség volt az Alfa programon belül egy pályázat benyújtására, amelyből 2 500 000 forintot kap a Cigándi Falumúzeum a további infrastrukturális fejlesztésekre. A december hónap is bővelkedik programokban Cigándon. Advent vasárnapján gyertyát gyújtunk a református templom udvarán. A gyertyákat a Néphagyományőrző Mesterovoda, a Kántor Mihály Általános Iskola tanulói, valamint a Ne Felejts kiskórus és a Csárdás Citerzenekar és Hagyományőrző Énekkar tagjai gyújtják meg. December 4-én bábszínházi előadással kedveskezünk a cigándi alsós gyerekek és óvodások számára. A Nagyváradi Bábszínház előadásában gyönyörködhetnek a gyerekek. A Mikulás idén is házhoz megy Cigándon, a Nagy Dezső Művelődési Ház dolgozói által szervezett programban. Megrendelheti Mikulását a dolgozóknál, valamint a Városi Könyvtárban. A Néphagyományőrző Mesterovoda dolgozói programot szerveznek szülők számára és a város lakosai számára, melyben betlehemes műsort adnak elő december 20-án. Immár harmadik éve nagy sikerrel rendezzük meg a Mindannyiunk Karácsonya című rendezvényt. Idén december 23-án este kerül sor erre a rendezvényre.
Úgy gondolom, hogy először szeretném megköszönni a Cigándi vezetőségnek, hogy rám esett a bizalma itt az edzőváltás után. Egy edzőnek nagyon nehéz évközött döntést hozni olyan szempontból, hogy átvenni egy olyan csapatot, amit nem ő alakított ki. Bár úgy gondolom, hogy ebben az esetben azért bármi is erről szó volt, de annyira megtisztelő volt és magas szintű volt a felkérés és a feladat, hogy igazából erre nem mondhattam nemet. Nyilván nem sok időm volt a csapatot feltérképezni, bár egyénileg ismertem a játékosokat, de mint csapat ugye nem láttam őket játszani az első 3 meccsem. Nem tudtam, hogy miért volt ez a negatív szereplés, ahogy az eleje sikerült. Bár nyilván ebbe közéjátszott is az első 4 meccset idegenbe kellett lejátszani, de azt követően azért tisztult a kép. De mostanára érzem azt, hogy valamelyest engem is elfogadtak a játékosok, én is elfogadtam őket, elfogadták a stílusomat, elfogadták azt a fajta játékmodort, amit meg akarok itt honosítani, bár ebben még nagyon az elején tartunk. Külön öröm számomra, hogy a Magyar Kupába tudtunk menni 2 kört, mármint az én irányításommal, és ugye a Diós Győr tudott csak bennünket elbúcsúztatni, úgy gondolom a cigándiak számára egy nagyon emlékezetes mérkőzésen, ahol hát kiénekelték a szánkból a sajtot. Nagyon nagy meglepetés volt készülőbe, az utolsó 4 órában sajnos mentálisan kicsit elfáradtunk, féltünk a második kapott góltól, ami jött is, utána pedig már jöttek zsinórba ugye a kapott gólok, bár még így is a végjátékban azért meg volt a lehetőség az egyenlítésre, de egy utólag azt mondom, hogy hosszabbítás nem jelzett ennek a csapatnak, viszont egy nagyon szép kora délután tudtunk szerezni önmagunknak is, és persze az értünk szorítóknak. A jövőképet tekintve valójában, ha edzőszempont szerint nézem, ha edzőszemszögből nézem, akkor az én munkám az most kezdődik. Tehát eddig is nyilván dolgoztam, de az edzőnek igazából az igazi munkát az jelent, amikor ő alakíthatja ki egy teljes felkészülést, ő tervezheti meg. Nyilván a fél szezonra ő készíteti fel a csapatát, és nem pedig így, hogy örökölni kell egy adott állományt. Nyilván valószínűsítetően lesznek vérfrissítések a csapatnál, a jövőt illeti, hiszen a céljaink egyértelműek. Ugye az első 8 hely valamelyikét tűzték a vezetőség célként. Ebben most jelen pillanat ott vagyunk, tehát a céloknak megfelelően szerepel eddig a csapat, viszont egy igazi sportember mindig első akar lenni, én is, minden meccset meg akar nyerni, én is. Ennek szellemében játszik a csapat most már hétről hétre, és nyilván hol kisebb, hol nagyobb sikerek azért kísérik ezt a törekvésünket. De azt gondolom, hogy ez a csapat egy bizonyos vérfrissítéssel nagyon komoly szerepet tölthet be már tavasszal is, de leginkább majd a következő bajnokságban már igazán lehet, úgy gondolom, még talán komolyabb célokat is a csapat elé tűzni. Napirendre tűztük azt, hogy a helyi kötődési játékosokat szeretnénk beintegrálni a csapatba. Ugye jelen pillanatban ugye 2 ilyen játékosunk van, a Csáki Robi és a Viciszkó Laci. Nyilván azért az ő szerepük azért elég jelentős, a cigándi foci múltjában is, a jelenében is, és hát remélhetőleg a jövőképben is szerepet kaphatnak, bár azt hozzáteszem, hogy nálam nincs olyan jellegű kivétel, hogy ki cigándi, ki nyíregyházi, vagy ki éppen máshonnan való. Nálam a teljesítmény számít, ezt nagyon keményen megkövetelem a srácoktól, talán ezt volt a legnehezebb elfogadniuk így az első percekben, de most úgy érzem, hogy ebbe is nagyon sokat léptünk előre. Illetve természetesen, hogy itt van a fiatal kérdés. Ugye Tiszakanyáron játszanak cigándi fiatalok, akiknek a visszahozatal a felkészülés ide alatt mindenféleképpen időszerű. Itt gondolunk az Olá Leventére, ugye a Csáki Petire, a Csáki Tomira. Remélhetőleg, hogy velük azért acélosodik is a csapat, de a kezükbe adjuk a lehetőséget, csak rajtuk fog múlni, hogy mennyire tudnak élni majd ezzel az eséllyel, illetve a meglévő itt futballozó fiataljainkat is próbáljuk mozgatni. Itt gondolok ugye a Jóni Gabira, aki egy nagyon komoly tehetség, és talán azért már neki bizonyos edzéseken itt lenne már a felnőtt csapatnál, remélem, hogy ezt illetően így is lesz, hogy itt van a Kovács Dávid, aki már velünk készül, és ugye lehetőséget is kapott már a felnőtt csapatban, nem csak epizód szerepeket illetően, hanem kicsit komolyabban is. Nyilván van a György Ákos, aki szintén a csapathoz tartozott.
De természetesen nagyon nyitottak vagyunk arra is, hogy itt akár Borsodban a legtehetségesebb fiatalokat, akik esetleg az akadémiákról kikerülnek és nem kapnak játék lehetőséget, akár itt egy Diósgyőrnél vagy egy Mezőkövesnél, akár velük is egy kicsit kiegészült a csapat. Ez az ajtó nyitva mindenki számára, én nyitott vagyok, de csak a fegyelemre, az akaratra és a minőségre. Ez a 3 elvezérel egyébként engem. Aki ebbe be tud állni, az bármikor szerepet kaphat ebbe a csapatba, aki nem, az sajnos nem fog szerepet kapni. De én úgy érzem, hogy ez a csapat nyitott arra, hogy sikereket érjen el, nyitott arra, hogy legyenek nagyon komoly célok, ezeket nyitottak arra, hogy ezeket megvalósítsák, úgyhogy nagyon reményteljesen nézek a jövőbe. Független attól, hogy mit tud ez a 3 mérkőzés, ami még az őszből hátra, reméljük, hogy számunkra azért további sikereket, bár azért a sorsásul nem egyszerű, de ettől függetlenül nyilván itt az összjövőkép az nagyon pozitív, nagyon biztató, és ez még egyszer külön köszönet ugye a vezetőségnek, a fenntartóknak, az önkormányzatnak természetesen, a Gérdán Sándorot mindenképpen meg kell említeni, aki nagyon komoly támogatása van a csapat mellett. Úgy gondolom, hogy így lehet egy kerek egészet alkotni, ha mindenki egy irányba húz, talán a tavaszunk is nagyon Szabadidő központban a hideg beálltával egyre sűrűbbek a foglalkozások. A délelőtti órákban testnevelési órák vannak folyamatosan, délutánonként pedig különböző foglalkozások. Gondolok itt a futballra, a kosárlabdára és a kézilabdára. Az esti órákban pedig most már teljesen beállt az, hogy minden este jönnek labdarúgók, amatőr labdarúgók vesznek részt. Itt meg kell említeni, hogy nem csak cigándiak, hanem Szlovákiából, Tuzsérból, Kisvárdáról és a környékbeli helyekről jönnek különböző labdarúgók, és most már szerencsére hétvégi időszakokban is beindultak ezek a dolgok, tehát hétfőtől szombatig, vasárnapig is nyitva vagyunk. Akkor délutánonként és hétvégenként a teleprogram, közösült teleprogram sportrendezvényei is folyamatosan zajlanak. Itt vannak gyerek és felnőtt labdarúgás, és aerobik, a hölgyeknek pedig aerobik foglalkozás. A cigándese különböző korosztálya is már lassan be fognak szorulni a sportcsarnokba, a felnőttek is januártól folyamatosan be fognak majd jönni. Különböző teremtornák lesznek majd most decembertől, december 7-e és 8-a hétvégén egy 500 000 forintos összdíjazású teremtorna lesz. Ez egy nemzetközi teremtorna, már külföldi csapatok is jelentkeztek, ide várjuk még a jelentkezéseket. December közepétől már beindul a hagyományosnak mondható városi bajnokságunk, ez már 3. alkalommal lesz megrendezve. Ugye gondolunk itt az öregfiúkra is, nekik is lesz majd egy öregfiúk teremtorna. Ugye, hogy a legkisebbek sem maradjanak ki, januártól minden hétvégén, szombat, vasárnap a 6 évesektől egész a 19 éves korig folyamatosan lesznek megrendezve majd a teremlabdarúgó tornák. Ez is nemzetközi szintű lesz, tehát hál' Istennek vannak meg van rengeteg foglalkozás a sportcsarnokban. Mondom még egyszer, hétfőtől vasárnapig nyitva vagyunk, 8-tól egész este zárásig, tehát akinek igényei vannak, bármikor jelentkeztetek, akár telefonszámon, akár személyesen itt a sportcsarnokban. Amit még meg kell említeni, hogy a közeljövőben a sportpadlózatnak az újítása sportcsarnoknak az újítása lesz majd előtérben, tehát itt 1-2 hétig majd mindenféleképpen be lesz zárva a csarnok, de ezt minél gyorsabban azt ígérték, hogy meg fogják csinálni, így szerencsére már igazi sportpadlózat lesz, és ezen még élvezetőbbé lesz majd a foci szerető, vagy akár a sportoló embereknek, gyerekeknek a dolgai. Amit még elfelejtettem megemlíteni, az a konditermünk. A konditerem használat most ugye megint a hideg időjárási viszonyoknak egyre sűrűbbek. Szerencsére, ami nagyon-nagyon örömteli, hogy most már a hölgyek is egyre sűrűbben részt vesznek, és ugye ennek nagyon örülünk.